Spoštovane predstavnice in predstavniki medijev, lepo pozdravljeni na novinarski konferenciji po skupni seji vlad Republike Slovenije in Republike Madžarske. Današnje dogajanje in sodelovanje med državama bosta predstavila podpredsednik Vlade Republike Slovenije in minister za gospodarski razvoj in tehnologijo, gospod Zdravko Počivalšek, in minister za zunanje zadeve in trgovino Republike Madžarske, gospod Peter Szijjártó. Najprej besedo predajam ministru Zdravku Počivalšku. Pozdravljeni vsi skupaj, spoštovani kolega Peter Szijjártó, cenjeni predstavniki medijev. Kot sem že danes povedal, prijatelja najbolj spoznaš v težavah in pandemija je pokazala, da imamo v soseščini prijatelje, s katerimi smo kar nekaj težkih problemov uskladili v preteklem obdobju in s tem verjamem, da smo še samo nadgradili naše že tako dobre odnose. Ti odnosi se kažejo na predvsem gospodarskem dobrem sodelovanju, na infrastrukturnih projektih in na osnovi visokih gospodarskih aktivnostih na obeh straneh. Tako mi dovolite, da naštejem nekaj vidnejših projektov, ki jih bomo oziroma smo jih realizirali v prihodnosti. Najprej naj omenim železniško povezavo Beltinci-Lendava-Redič, krepitev vloge Luke Koper v razvoju obeh držav, ponovna vzpostavitev letalske povezave med prestolnicami Ljubljano in Budimpešto in pa izgradnja električnega daljnovoda Cirkovce-Pince. To je projekt, ki je imel zelo dolgo brado in lahko rečem, da sem vesel, da se je realizacija po 20 letih začela. In pa govorimo tudi o plinskem koridorju med Madžarsko in pa Slovenijo. Z vidika obrambnih zadev je vsekakor pomembna krepitev strateškega partnerstva med Evropsko unijo in NATO, ter med drugim izboljšanje energetske učinkovitosti obrambnega sektorja. Z vidika gospodarstva pa vidim veliko priložnost v nadaljevanju sodelovanja predvsem na področju turizma, naložb, govorimo o naložbi Hidrije in pa podjetja Pipistrel in pa na področju raziskav, razvoja in pa tehnologije. Pomembna tema našega sodelovanja so bile manjšine. Predsednika obeh vlad sta nekaj minut nazaj, kot ste videli, podpisala pismo o nameri na področju zagotavljanja gospodarskega in socialnega razvoja na narodnostno mešanih območjih. Podpis je pomemben za Slovence in Madžare, saj so Slovenci neodvisno od tega, na kateri strani meje so, in verjamem, da se kolega Peter s tem strinja tudi za madžarsko stran in za Madžare, ki živijo v Sloveniji in pa v njihovi domovini. Zavezali smo se tudi k obnovitvi sodelovanja na področju izobraževanja ter zagotovitvi kakovostnega izobraževanja v jezikih manjšin in na mešanih narodnostnih območjih. Imamo zelo dobre in podobne poglede na prihodnost in izzive, ki nam jih postavlja pandemija. Edini smo vsi, da pandemija še vedno predstavlja en ključni izziv, ki ga moramo rešiti v nadaljnjem obdobju, zato da bomo lahko vsaj približno zagotovili normalno življenje, kot smo ga imeli pred njo, in to je na koncu koncev temelj tudi za to, da omogočimo gospodarstvo ene in druge države nek koliko toliko normalen razvoj. Tukaj moram reči, da čestitam Madžarski na njihovih rezultatih na področju precepljenosti in jaz verjamem, da bomo mi tudi zdaj korak po korak na tem področju napredovali, zato da bomo vzpostavili eno normalno življenje v celotni srednjeevropski regiji. Govorili smo tudi o situaciji v Afganistanu, izpostavili smo pomen zagotavljanja varnosti za naše državljane na eni strani ter podpore tretjim državam
ki ponujajo zatočišče številnim ranljivim skupinam. Te so odvisne od naše medčloveške pomoči. Izpostavili smo tudi pomen, in to je za nas zelo pomembna tema, veseli me, da je to tudi enako na Madžarskem, širitve Evropske unije na Zahodni Balkan in zagotavljanje svetle prihodnosti mladih v tej regiji. Oktobra bomo v Sloveniji v okviru predsedovanja Slovenije Svetu Evropske unije gostili tudi vrh Evropske unije Zahodni Balkan in verjamem, da bomo z našo čvrsto voljo Slovenije in Madžarske in podobno mislečih držav v soseščini naredili končno en pomemben korak naprej k temu, da bomo dali ljudem, državam na Zahodnem Balkanu vsaj ene bolj konkretne zaveze in časovnico aktivnosti, po kateri lahko pričakujemo tiste končno prve korake v tem pridružitvenem procesu. Strinjamo pa se tudi, da so zavezništva v nastavljanju skupnih izzivov ključna. Za državljane obeh vlad si želimo, da bomo bolj povezani, da se bomo povezovali tudi na področju izobraževanja, gospodarstva ter na koncu koncev varnosti. Če ne bomo imeli varnega okolja, varnih pogojev, zato potem bodo ogroženi vsi naši cilji, ki jih imamo eni in drugi. In to se na koncu koncev kaže na tem, da smo na nek način složno podprli podpis pomembnih dokumentov tukaj ob robu srečanja obeh vlad. Še enkrat gospodu ministru, madžarski vladi, najlepša hvala za odločitev, da so sprejeli partnerstvo na mednarodnem obrtnem sejmu v Celju. To je eden od korakov, s katerim želimo na strani obeh vlad spostaviti pogoje za še večji razvoj gospodarskega, trgovinskega sodelovanja. Hvala. Sedaj pa besedo predajam ministru Petru Szijjártó. Jó napot kívánok, tisztelettel köszöntöm Önöket. Szeretném először is megköszönni a meghívást a miniszterelnök helyettes úrnak. Igazán kiváló ötlet volt a két kormány együttes ülésének újbóli összehívása. Az a tény, hogy együttes ülést tudunk tartani, világosan mutatja, hogy minden idők legjobb kapcsolata, minden idők legjobb együttműködése van most Szlovénia és Magyarország között. És az időzítés azért is kiváló, mert hogy egy új világgazdasági korszak elején állunk, másrészt pedig Európának súlyos biztonsági kihívásokkal kell szembenéznie. Európa egyrészt egy migrációs támadás alatt áll több irányból, másrészt pedig tökéletesen képtelennek mutatkozik arra, hogy az Európai Uniót a Nyugat-Balkán irányba bővítse. Ami a migrációt illeti, itt gyakorlatilag a 2015-ös hibák elkövetése zajlik szakmányban. Nyugat-európai politikusok rendszeresen arról beszélnek, hogy nem szabad visszatérni 2015-höz, ehhez képest a felelőtlen nyilatkozataikkal tömeges meghívásokat bocsátanak ki arra, hogy akik meg akarnak indulni Európa irányába, most aztán jöhetnek nyugodtan. Ugye a 20 éves nemzetközi szerepvállalás totális kudarca Afganisztánból egy nagyon komoly migrációs nyomást fog megindítani. Már most 4 millió ember él Afganisztánban belső migránsként, és egy ilyen migrációs nyomás Afganisztán irányából most nem csak a szokásos biztonsági és kulturális kockázatot hordozná magával, hanem egy súlyos egészségügyi kockázatot is, hiszen a világjárvány terjedésének felgyorsítását azt egy ilyen migrációs hullám tökéletesen elvégezni. Mi egyetértünk abban, hogy az Európai Unió külső határait meg kell védeni, egyetértünk abban, hogy az illegális bevándorlásnak megállt kell parancsolni, és egyetértünk abban is, hogy a nehéz helyzetben lévő embereknek ott kell segíteni, ahol a baj van. És
és lebonyolítottunk már egy sikeres projektet Kenyában, és most abban állapodtunk meg, hogy 5 afrikai országban hajtunk végre közös fejlesztési projekteket, kórházak felszerelése, vízgazdálkodás fejlesztése, iskolák felújítása terén, annak érdekében, hogy a nehéz helyzetben lévő emberek élethelyzetét javítsuk, hogy ők helyben tudjanak maradni, ne migránsként itt kopogtassanak az Európai Unió külső határán. Egyetértünk az Európai Unió bővítésének fontosságában. A nagyrabecsülésünkről biztosítjuk a szlovén EU elnökséget, amely tényleg mindent tőle telhetőt megtesz, annak érdekében, hogy a nyugat-balkáni irányú bővítés végre megindulhasson. Szlovénia tölti be az Európai Unió elnökségi pozícióját, mi a Visegrádi csoportét, és ebből a 2 funkcióból adódóan összeadjuk az erőinket, hogy az Európai Unió egyik legfontosabb politikájának, a bővítés politikának végre valami sikere legyen. Az energiabiztonság terén szeretném önöket tájékoztatni arról, hogy a villamosenergia hálózatunk összekötéséhez szükséges vezetékeket a magyar beszállító októberre leszállítja a szlovén-magyar határa, így a jövő év tavaszától a 2 ország között, a Cirkovce és a Pince közötti villamosenergia összeköttetésen már tudunk áramot forgalmazni. Végezetül pedig szeretném önöknek elmondani azt, hogy az OTP, illetve a MOL vállalatfelvásárlások nyomán tovább erősítette a pozícióját itt Szlovéniában. Az OTP egy bank felvásárlásának, itteni bank felvásárlásának köszönhetően 30%-os piaci részesedéssel a legerősebb bank lesz. A MOL pedig szintén egy vállalatfelvásárlásnak köszönhetően immár 173 benzinkutat fog működtetni Szlovéniában, így a piac második számú szereplője lesz. Az a tény, hogy a legnagyobb magyar vállalatok a szlovén gazdaság fejlesztésében is részt vesznek, még szorosabban összekötnek minket. És a legvégén pedig azt szeretném mondani, hogy számunkra fontos Szlovénia biztonsága, ezért Magyarország, a magyar légierő a jövőben is ellátja a légtérrendészeti, légtérvédelmi feladatokat Szlovénia légterében az olasz légierővel közösen. Gazdaság, biztonság és együttműködés a gazdaság terén, a biztonság terén, valamint a migráció ellen, ez adja a gerincét a kiváló szlovén-magyar kapcsolatoknak, amelyben persze nem csak intézményeknek, hanem személyeknek is kiemelt szerepe van. Ezért itt szeretném megköszönni Pociválság miniszter úrnak, Zdravko barátomnak azt az elkötelezettséget, amivel a magyar-szlovén együttműködés fejlesztésén az elmúlt években dolgozott. Úgyhogy köszönjük szépen, önök pedig köszönöm szépen a figyelmet. Hvala ministra, hvala za vaše besede. Sedaj pa ste na vrsti vi, spoštovani novinarji. Jó napot kívánok, Jó Csaba vagyok az M1-től. Ugye az már félig meddig elhangzott, hogy soha nem voltak ilyen jók a kapcsolatok a 2 ország között. Hogyan írná le mégis ezt a két kormány közös együttesülését, milyen hangulatú volt, illetve volt már célzás arra, hogy október elején lesz majd egy nyugat-balkáni konferencia itt Szlovéniában. Ugye mind a 2 ország támogatja a nyugat-balkáni bővítését az Európai Uniónak, és jól emlékszem, akkor pár héttel ezelőtt pont ön, miniszter úr, mondta azt, hogy hát ez nem pont így van mondjuk a Benelux államok esetében, vagy a skandináv államok esetében. Őket rá lehet venni, hogy az álláspontjukat felülvizsgálják esetleg. Köszönöm szépen. A 2 ország közötti kapcsolat a kölcsönös tisztelet talajánál. Ez a legfontosabb szempont, hiszen innentől kezdve nincsen semmifajta politikai akadály az együttműködésben. A gazdasági és kereskedelmi kapcsolatok azok kizárólag a vállalati szféra eltökéltségén és bátorságán múlnak. Mi a magunk részéről a politikai feltételeket biztosítottuk a kiváló kapcsolatokkal, a pénzügyi feltételeket meg azáltal, hogy 350 millió eurónyi hitelkeretet nyitott az Exim Bank a magyar-szlovén vállalatközi együttműködés fejlesztése érdekében. A hangulat nem volt számunkra meglepő, hiszen kiváló személyes kapcsolatokra is alapíthatjuk ezt a 2 ország közötti együttműködést, a 2 miniszterelnök, valamint a miniszterek is olyan személyes kapcsolatot, barátságot sok esetben építettek ki, amelynek egyértelműen mindkét ország, mindkét nemzet a haszonélvezője. Ami a bővítést illeti, ott azt tudom önnek mondani, hogy nem minden Európai Uniós ország hozta szinkronba a szavait és a tetteit.
a bővítéssel kapcsolatban, bár a nyilvánosság előtt a nyugat-európai és észak-európai országok is a bővítés mellett foglalnak állást. Amikor bemegyünk a külügyminiszterek találkozójára, akkor már nem ez a helyzet. Benelux országok, az északiak és egyes nyugati tagállamok is folyamatosan megfogalmazzák a kételyeiket, megfogalmazzák az ellenvetéseiket, és jól láthatóan ezek olyan politikai típusú ellenvetések, amelyek nem gyakorlati kérdések, nem valós kérdések, hanem olyan politikai feltételeket próbálnak szabni, amely a bővítést, mint jelenséget, mint folyamatot, mint európai politikát lehetetleníti el hosszú távon sajnos. De ez nem jelenti azt, hogy nekünk ne kéne harcolni, tehát mi közép-európaiak továbbra sem adjuk fel, és mi közép-európaiak ki fogunk állni a jövőben is az Európai Unió bővítése mellett. Hvala za vprašanja. S tem je novinarska konferenca zaključena. Hvala za udeležbo in lep dan želim.